Milyen fasz mondja? Indulunk Pécsre. Sir. Yes, sir. Pécsre Yes, mi sir. válaszolunk. Yes, sir. Hello! Minden morhot fannak, aznak az összes kettőnek. Anyukám és lányom. Megyünk Pécsre, Gec. Mai este fellépői. Van egy vulvatrónus, a Bolin szertartás, és a Hangyasavval fogunk fellépni. Köszönjük szépen. Morhord érkezik Pécsre. Ott találkozunk. Na, cigi szünet. Ciao. 50-séggel egy órája tart az út. Iván aludt, nem tudtam aludni, de ő buzi, szopta a faszom, én szoptam a faszát közben. Ja, de amúgy nem is aludtam. Ha? Nem is aludtam. Megérkeztünk Pécsre. Itt vagyunk. Ott leparkoltunk. Már egy ládát levittünk. Geci hideg van. Kurva hideg van. Hatalmas erőfeszítések árán. Majd le is fogunk pakolni. Többiek már állnak be. Az első Vanda már áll be. Ja. Úgyhogy majd megyünk le megnézni őket. Yes sir, yes. Frissen jöttem a színpadra, hogy vagyok backstage-be. Assza kurva. A közönség kurva jó volt, jöttek velünk. Jól ment minden. Ja, fasza volt. Elfáradtam, mint a szar. De nagyon nagy élmény volt amúgy. Szia Zoltán, fázoltál? Szia! Most tényleg mentél még 2 sörért? Nem, ezt akarsz. Mennénk ám haza. Csán! Éppen másnap van. 16 óra 12 perc. Egy órával ezelőtt keltünk, én legalábbis.
Körülbelül, nem tudom, 5-kor érhetünk haza. Ja, kb. 5-kor értünk haza. Szóval nagyon nem tudtunk már videózni. Geci fáradt volt mindenki. Szóval ja, amúgy a koncert az kurva jó volt. Köszi srácok innen is. Eszméletlen jó kis este volt. Amíg várjuk, hogy visszamássunk hozzátok Pécsre. Szóval ja, nagyjából ennyi, most megyünk visszapakolni terembe. Aztán majd ott talán. Ciao. Amúgy 29-én felépünk Székesfehérváron. 8-as műhely 29-e március, bazd meg. Yes sir. Yes sir. Yes sir, yes sir. Pá.